Interaktív tárlatvezetésen vehettek részt a kiállítás 20 000. Látogatói. A teleki hetedikeseit az osztályfőnökük hozta el a múzeumba. Danka Attila azt mondja azért, hogy megismerkedjenek a múzeumi légkörrel, és olyan ismereteket szerezzenek, amelyekre hagyományos tanórai keretek között nincs lehetőségük. Mindenképpen jó, hogyha találkoznak olyan kiállításokkal, amelyeket egyébként nem tudnak máshol, nem ismernek meg olyan információkat a tankönyvekből, amelyek a kiállításon megtekinthetők, és ugye hát az Árpádokkora az meg számunkra mindenképpen kedves témakör is. A kiállítás 20 000. Látogatóját a város polgármestere köszöntötte. Cserpalkovics András szerint jó esély van rá, hogy a kiállítás eredeti, június 15-i záróidőpontját akár a nyár végéig is meghosszabbítsák, hiszen hatalmas az érdeklődés. Ez egy fantasztikus és nemzetközi szinten is nagyon elismert gyűjtemény, amit most a világ különböző részeiről sikerült ennek a kiállításnak a keretében Székesfehérvár részbe hazahozni, és azt a nagy közönségnek megmutatni, egy teljesen megújult múzeumi térben és épületegyüttesben, és hogy ez a kiállítás ez tényleg sikeres és fontos, azt jól jelzi, hogy pár hét alatt átlépjük a 20 000 látogatót. A kiállítás minden nap reggel 8 és este 8 óra között látogatható a Szent István Király Múzeum megújult főutcai épületében. A prágai Szent István kard már csak a hétvégén tekinthető meg, ugyanis a jövő hét elején más kiállításra szállítják a különleges műtárgyat.